Sziasztok! Ma egy régebbi típusú PC-t hozunk vissza az élők sorába. Fel fogjuk egy kicsit tuningolni. A tulajdonos ugye a lassúságra panaszkodott, ami érthető is, ugyanis ebben egy első generációs dual-koros processzor van, illetve egy régebbi típusú satás merevlemez, meg 2 darab teljesen eltérő memória. Az egyik egy 1 GB-os, a másik pedig egy 512-es DDR3-as RAM. Ezt kivesszük. Ehelyett kapni fog egy 4 GB-os modult. Elvileg az alaptap támogatja a leírás szerint a slotonkénti 4 GB-ot. Plusz kivesszük a régebbi típusú Winchesterünket. És de jó, hogy hátfal felől is fogja, még 2 csavar. Meg is van. És ez ki is jött. Ehelyett lesz nekünk ebbe egy Kingston SSD, egy 120 GB-os, ami egy rendszer futtatására teljesen elég, illetve erre azért még bőven férnek személyes fájlok, dokumentumok. Internetezésre, otthoni munkára, digitális tanításra, mindenre teljesen tökéletes. Jó, mint láthatjátok, a kábelek is eléggé össze-vissza vannak, attól függetlenül, hogy mondjuk a számítógépház az szerelhető lenne erre a formátumra, úgyhogy megpróbáljuk a kábeleket is elrejteni, amennyire csak tudjuk. Ami van még itt nekünk, az egy optikai meghajtó, illetve a processzor állapotát kéne megnézni. Le is jött a hűtő. Jó, hát igen, tehát sejtettem, ez olyan, mint a beton. Konkrétan megszilárdult rajta a hűtőpaszta, ami azt jelenti, hogy nincs hő elvezetése. Tehát maga az a funkció, amiért felelős volt idáig, az megszűnt létezni. Úgyhogy mi most ezt újra hűtőpasztázzuk.
Amennyire lehet, a kondik tetejét ilyenkor érdemes megfigyelni. Amelyik esetleg fel van puposodva, azt cserélni kell, ugyanis az valami zárlatra utal. Ez ettől függetlenül, hogy egy régebbi típusú alaplap teljesen jónak néz ki. Úgyhogy ezzel ilyen jellegű probléma nincs jelen pillanatban. Illetve van itt nekünk még valami, amit ki kell cserélni, az pedig ez a kis elem. Ugyanis ez felelős azért, hogy az alaplap ne veszítse el a dátum és idő beállításokat, valamint a bútolási beállításokat. Ez viszont sajnos lemerült, úgyhogy ehelyett teszünk egy újat. Feltéve ki tudom halászni. Jó, ő lesz az új. Remek. Jó, az új hőpaszta. Arra figyeljünk oda, hogy ebből ne rakjunk túl sokat, ugyanis amikor rá fog szorulni a hűtőborda, akkor ez szétteríti ezt a pasztát, és lefolyhat a processzor foglalatba, ami kontakt problémát okozhat. És ezt elég nehéz onnan kitakarítani. Gondolom senki nem akar alaplapot vagy foglalatot cserélni emiatt. Jó. Ezt most kellene portalanítani szétszedett állapotba, viszont sprével én most ezt nem akarom, illetve levegősprével. Kompresszor viszont most nincs itt a közelbe, úgyhogy ezt majd összeállítás után fogom megtenni. Jó, építsük vissza a hűtőt.
Hát, természetesen mindig van egy fül, ami nem akar visszapattanni a helyére. Ezeknél az Intel hűtőknél arra kell figyelni, hogy ezek a kis lábak ne álljanak széjjel, különben nem megy bele ezekbe a kis foglalatokba. Úgy. Ez is jó. Ez is jó. Oké. Na, próba 2. 1. 2. 3. 4. Oké. Bivaj. Ventilátor vissza. Memória. Nos, mint kiderült, a tulajdonos sajnos rossz típuskódot küldött át, ami azt jelenti, hogy nem azért az alaplapé, ami ebben a számítógépben van. És nem is DDR3-as az alaplap, hanem DDR2-es. Így nem fogunk tudni most 4 GB memóriát tenni bele, hanem 2x1-jel megindítjuk, megtelepítjük, és közben majd érkezik hozzá a 2x2 GB memória, így lesz benne összesen 4. Jó, egyelőre ezt a 2x1 GB-ot ezt beletesszük, hogy azért mégis használható legyen. Oké. Jó, és akkor most kéne megnézzük a kábeleket. Ezt addig kivesszük innen. Mindig van meglepetés. Oké.
Jó, csináljuk, hogy csináljuk. Jaj, ez lehet, hogy rövid lesz. Jó, na, SSD. Hát... A gépház kábelezhetősége nem éppen annak kedvez, hogy ezt hátulról kössük be, úgyhogy megpróbáljuk ebbe az irányba betenni. Kérdés, hogy a csavarhelyek azok hova esnek? Hát igen, nem tökéletes. Hát akkor viszont egy csavarral fogjuk megfogatni. Ez mind szép és jó, csak így már nem fogom tudni rátenni a kábeleket, úgyhogy először megadjuk neki a tápot. Oké. Illetve az adatot. Oké. Jó. Na, ennek most az előnye, hogy ezt így raktuk be,
hogy nincsenek itt szem előtt a kábelek. A hátránya viszont az, hogyha ezt az SSD-t innen valamiért ki kell szerelni, akkor ismét le kell venni a hátlapot, mert ezt a csatlakozót már nem fogom tudni kihúzni az előlap miatt. Úgyhogy bízunk benne, hogy nem kell mostanában hozzányúlni. Több évig nem kellett a gépen fejleszteni semmit. Valószínűleg internetezésre, filmnézésre tökéletesen megfelel még jó pár évig. Visszarakjuk a videókártyát. Hát igen, ezt is sportvonalítani kell. Jó. Oké, tehát hűtőpaszta lecserélve, BIOS-elem kicserélve, memóriák frissítés alatt. Oké, SSD kicserélve, illetve kábelek eltüntetve. Jó, mehet vissza a hátlap. Ezt a földön csinálom, nem akarom összekarcolni a lapot. Jó, hát azért így mindjárt máshogy néz ki. Következhet a telepítés. Na és akkor lássuk a telepítés utáni tesztet. Egy 10-12 éves számítógépről beszélünk 2 GB memóriával és egy első generációs dual-kóros processzorral. ...30 másodpercnél kezdődött a rendszernek a betöltése, és 40
5 másodpercnél megjelent az asztal. Tehát azt jelenti, hogy 15 másodpercen belül elérhető bármelyik alkalmazás, akár egy böngésző, akár egy vezérlőpult, akár egy fájlkezelő. Hát ez jónak mondható. 1,6 GHz-es dual-core processzor 2 GB memóriával. Ezért érdemes SSD-t használni, ami nem lemezeket, nem mágnes lemezeket használ az adatok eléréséhez, hanem egy teljesen más, gyorsabb elérési utat. Ezáltal sokkal könnyebben használja a számítógépen tárolt adatokat, sokkal hamarabb megtalálja, nem kell hozzá az író-olvasó fejnek oda menni az éppen aktuális adathoz, hogy ki tudja nyerni a rendszerből, úgyhogy én mindenképpen ajánlanám ezt az SSD meghajtót, minél többen használják, ha nem akarnak túl sokat várni. További szép napot mindenkinek!